Tudományos és fantasztikus élményekre vágysz? Akkor csatold az öveket és lépj be hozzánk a Parallaxisba. Parallaxis. A Parallaxis podcast és blog együttműködő partnere a planetology.hu bolygótudományi portál. Figyelem! A műsorban spoilerek bukkanhatnak fel. 12 éven aluliak számára nem ajánlott. Az MD Media bemutatja. Tudományos és fantasztikus élmények Miklóssal, aki fizikus, Nándorral, aki környezetkutató, és Eszterrel, aki kémia tanár. Ez itt a Parallaxis, az MD Media tudományos és fantasztikus podcastjének különleges kiadása. Sziasztok, kedves hallgatók! Köszöntök mindenkit a Parallaxis podcast 43. epizódjában. Vince Miklós vagyok, és műsorvezető társam pedig Rezsabek Nándi. Szia Nándi! Sziasztok! Szeretettel! És hát a mai adásunk egy nagyon különleges adás lesz, egy nagyon különleges vendéggel. Hulin Esztert köszönhetjük itt a vonalban, és amint hát, mint hogy már ebből a névből a hallgatók rájöhetnek valószínűleg, ebből a vezetéknévből, hogy a mai adásunk témája bizony Kulin György munkássága lesz, akinek éppen január 28-án, vagyis nem sokkal ennek az adásnak a bemutatása előtt lesz a 116. születésének a 116. évfordulója, ami persze egy remek alkalmat ad nekünk, hogy megemlékezzünk arról az emberről, akit hát olyan epiteton ornanszokkal szoktak illetni, hogy a magyar amatőr csillagászat atya, vagy akár a csillagászat fáradhatatlan népszerűsítője, egy óriási tudományos munkásságról is beszélhetünk az esetében, és mivel hát ez a Parallaxis, természetesen ki kell hangsúlyoznunk azt is, hogy a magyar science fictionnek egy tulajdonképpen megkerülhetetlen alkotója, hiszen én magam is körülbelül tőle olvastam életem első science fiction regényét, aminek egyébként az volt a címe, hogy Az ellentmondások bolygója. Tehát egy óriási, nagyon tartalmas és nagyon kalandos életművet fogunk ma összefoglalni. Szeretettel köszöntünk Eszter itt a vonalban, a Parallaxisban. Szervusztok, és örülök, hogy itt lehetek veletek, és beszélhetek egy kicsit édesapámról. Igen, hát ha jól tudom, az nem túlzás azt állítanunk, hogy a édesapád hagyatékának a gondozásában neked közismerten nagy szereped van, és olyannyira, hogy Nándi, ugye ti már régebb óta ismeritek egymást Eszterrel, igaz? Igen, igen, ez az ismeretség ugye visszanyúlik gyakorlatilag a 2000-es évek elejére, amikor jó magam a Magyar Csillagászati Egyesület első időszakának az 1946 és 49 közötti történetének a sztoriát írtam meg, illetve ez a kötet 2005-ben látott napvilágot, 2003-ban készült egyébként. 2005-ben még egy könyv megjelent, Schragner Márta munkája, ahol szintén egy könyvfejezetben megjelent, és ugye akkor volt ugye ez a jeles 100. évforduló, és Eszterrel mi azóta ismerjük egymást, ugye ott volt egy komoly emlékünnepség a planetáriumban, és számtalan egyéb vonatkozás, úgyhogy gyakorlatilag most már ez a másfél évtizedes ismerettség, ami a hátunk mögött van. És azért azt is mondd el, hogy milyen fantasztikus fánkocsitottam én erre az alkalomra. Figyelj, ezt nem tudom elfelejteni, tehát ott ugye ti biztosítottátok, tehát a Kulin család biztosította a büfét, és az legalább annyira emlékezetes volt, mint az előadások. Meg megmondom őszintén, nekem ez egy máig úgy mondom, hogy egy rendkívül megtisztelő, hogy a TIT Budapesti Planetáriumában ugye előadást tarthattam, én voltam az egyik, hát nem tudom, kb. 10 előadás hangzott el, és ugye itt ilyen tényleg komoly kutatók, ismeretterjesztők, ismert emberek szólaltak meg, és ez rendkívül megtisztelő volt, hogy én ott ugye egy prezentációt tartottam, meg ugye a kötetet ott lehetett megvásárolni, mind a két könyvet ott mutatták be. És a büfé pedig feledhetetlen volt, úgyhogy az ott körbe ugye még... De ez édesapámnak is köszönhető, mert ő is nagyon nagy gondot fordított mindig arra, hogyha összejöttünk, azért legyen meg egy olyan alaphangulat, amit a nagyon finoman jó és jól előkészített ételek adnak, na meg a finom italok. Ugye vegetáriánus volt, úgy tudom, ugye? Igen, akkor, na majd ezt elmondom külön jó, mert ez egy külön
nagyon-nagyon jó sztori. Na de figyeljük meg, ezt próbáljuk valami olyan rendszert felállítani, hogy képzeljük el, hogy most akár egy most született, mik vannak most? Alfa generáció a mostani fiatalok? Hogy szokás őket nevezni? Most született alfa generációs gyereknek, vagy mondjuk egy földön kívülinek, aki az ellenmondások bolygójáról például érkezett ide hozzánk, próbáljuk meg neki, hát ez egy nagyon nehéz kérdés, próbáljuk meg neki megmutatni a Kulin Györgyi életművet, úgy, hogy tételezzünk fel mondjuk végtelen intelligenciát, de nulla, közelítőleg nulla epsilonnyi mondjuk előismeretet. Tehát itt akár csak egy felületes böngészésből is egy hihetetlen életmű rajzolódik itt ki, kezdve azzal, hogy nagyszalontai születéstől kezdve egészen addig, hogy valaki úgy jut el a csillagászatig, hogy már addigra már életének benne jár a harmadik, sőt, hát már a negyedik évtizedében, és így lesz valakiből csillagász, és mégpedig aztán olyan nagy hatású csillagász, hogy hát ugye majd azt is elmondjuk, de valahogy próbáljunk meg ezen végigmenni kronológiailag talán, és Eszter, hát ha megkérhetlek erre, hogy aztán majd divergálhatunk, elkalandozhatunk mindenféle irányba, de talán ha megkérhetlek egy ilyen összefoglalásra, nehéz feladat, de ki lenhetne erre alkalmasabb, mint te? Ez nehéz így, hogy most egy olyan lénynek, aki végül is itt a Földön is vendég, egy 116 éve született valakiről, illetve hát az életművének a... Na, ezen egy picit most gondolkozom, jó? Hogy milyen módon lehetne, de hogyha édesapámra gondolok, ott ugye ő hát legendás kapcsolatteremtő volt, tehát rögtön minden ismeretlen, addig ismeretlen emberrel is pillanatok alatt olyan kapcsolatot tudott teremteni, amit áthatott a humor és a közvetlenség. Hát először is ugye az, ami apámból sugárzott, tehát az a fantasztikus szeretet. Tehát valami olyan légkör vette körül, hogy ott minden embert elvarázsolt. És amiben aztán a humoron keresztül előjött a nagyon komoly mondani való. Hát, hogyha én összetudnám foglalni, tehát én mindig egy kicsit ugye úgy közelítek hozzá, hogy a csillagászat területén ugye kik foglalkoznak, vagy milyen elmélyültséggel foglalkoznak a témával, és ugye gyakorlatilag mind a három, ezt a három szinten én úgy tudnám elmondani, hogy ugye szakcsillagász is volt, ugye felnőtt fejjel, ahogy Miklós is említette, felnőtt fejjel választotta ezt a szakmát, de utána olyan magasságba jutott, hogy ugye kisbolygót, üstököst fedezett fel, ugye szakemberként dolgozott. Mellette ugye ismeretterjesztő is volt, de nem csak, hogy ismeretterjesztő, hanem azt a fajta mostani modern ismeretterjesztést, vagy úgy mondom, ami ezt a máig élő metódust, ami minket is ugye mozgat, ezt gyakorlatilag neki köszönhetjük Magyarországra. És a harmadik vonulat, aminek szintén ugye ami elhangzott, hogy a magyar amatőr csillagászat atya, hogy ő volt az, aki most úgy mondom, hogy mellette még egy Szentmártoni Béla nevét lehet említeni, egy kicsit, hogy ez a távcsöves megfigyelések, de azt mondom, hogy ilyen tömegesen, akik az amatőr csillagászat felé terelt fiatalokat, felnőtteket, sokszor időseket, annak is a főszereplője volt, sőt kiépítő, itt a szakköri mozgalomtól kezdve, ugye ennek megvolt az az eszköztára. Gyakorlatilag lefette ezt a teljes szakmát, ennek a teljes spektrumát megjelentette a pályafutásában, és mellette ugye itt elhangzott, egyből ez előkerült pár ilyen személyes dolog, hogy emellett ugye egy varázslatos ember volt, én személyesen soha nem találkoztam vele, de ugye azok az elmondások, azok a személyes visszaemlékezések, ezek ugye teljesen egy irányba mutatnak, független attól, hogy kivel beszélgetünk, és ez is nagyon érdekes, amit ugye Eszter említett, hogy ugye ő képes volt kapcsolatot teremteni a, úgy mondom szinte, hogy a politikai vezetőkön át, egy vállalatvezetőn át, egy egyetemi tanárig, és a legegyszerűbb emberekkel is ugyanígy megtalálta a hangot. Tehát valahogy ezzel tudnám, azt mondom, hogy most így be kéne mutatni ez a két szál, ahol lefedett hatalmas spektrumot. Na hát, hogyha ilyen áttekintést szeretnétek az ő életéről, akkor azt hiszem, hogy ide egy valóban egy nagyon széles látókörű csillagász az, aki ezt el tudná mondani. Ugye az, hogy ő
mindezeket, amiket elmondtál, ezeknek a birtokában volt, de azért ne felejtsük el, hogy ha az életét nézzük, hogy az első élménye, ami a csillagos égbolttal kapcsolatos, amit nagyon sokszor elmesélt, hogy mentek ki, ott Nagyszalontán sötétben mentek ki a gyönyörű kertbe, és akkor látta ő a héliöstököst, amitől rettenetesen félt. Tehát nagyon-nagyon félt. Nyilván ehhez hozzájárult az, hogy, hogy Nagyszalonta népe hogyan vélekedett erről az égi jelenségről. És ez, amit említett Andy, hogy 31 éves korában kezdte el, tehát akkor kezdte el, akkor pillantott úgy a csillagos égre, mint egy olyan nagy titok, aminek a felfedezésében ő szerepet játszhat. Tehát ott nagyon-nagyon, tehát az ő sorsa egy nagyon érdekes emberi sors, ami egy extra magyar sors a 20. századból. Tehát most itt említettél egy párat, de az, hogy ő a román hadseregnek volt a katonája, a sor katonája, akkor a, ugye Trianon után ő jött közgazdasági egyetemre tanulni, de közben az édesapja otthon cipőgyárat kellett fenntartani, amit azt működtetett, a környék összes gyerekét ellátta a cipővel, csak éppen a saját gyerekeinek nem volt olyan gyönyörű cipője, mint minden gyereknek adtak, és ő hazament az egyetemi tanulmányait megszakítva, hogy segítsen a családnak a megélhetésben. De hát utána azért mégiscsak szeretett volna, és akkor jött a matek-fizika szakra. Tehát ő annyi területen dolgozott, és olyan eredményeket ért el, ami hát tényleg valóban nagyon nehéz, de azt azért hadd mondjam el, hogy ugye onnan indultatok el, hogy egy mai fiatalnak mit lehetne mondani. Hát én meglepődve tapasztaltam, hogy a Kulin György csillagászati versenyen, amit a vetélkedőn, amit meghirdetnek általános és középiskolásoknak, hogy mennyi fiatal vesz részt, hányan pályáznak, hányan indulnak, és milyen fantasztikus eredményeket érnek el. Ott akkor nagyon megörültem, hogy akit érdekel, akkor nagyon komolyan utána tud ennek nézni, és nagyon szép, tehát él az emléke a csillagászat iránt érdeklődők körében. És ez nagyon-nagyon fontos, meg ugye itt még a Miklóssal is az adás előtt, meg veled is ugye beszéltünk, hogy lényegében ennek a mostani parallaxis adásnak is nagyon lényeges motívuma, vagy azt mondom, hogy valahol küldetése is, hogy ugye erre újra és újra felhívja a figyelmet, mert nyilvánvaló, hogy ugye róla azért ugye megjelent több kötet, ugye újságcikk, visszaemlékezés, és a többi, de ugye ezt folyamatosan fenn kell tartani, és pont azért is jó, hogy egyfelől mi is foglalkozunk vele ezek a versenyek, hogy lényegében az újabb generációk is ugye nevét megismerjék, és így tovább tudjuk adni. Azzal is ugye ezek az említett kötetek is, hogy ez már másfél évtized azóta, ugye újabb generációk is beléptek ebbe, úgy mondom, mint szakemberek is, vagy ismeretterjesztők, vagy egyszerű érdeklődők. Úgyhogy ez nagyon fontos, hogy ezt fönntartsuk, és lényegében akár azt mondom, hogy ezekkel az általános adatokkal, hogy ugye ezek azért napirenden legyenek, de pont az ilyen érdekességek, mint ez a Hélit gyermekként látta, tehát ezekkel, amikkel utána úgy mondom, hogy megragadnak esetleg a hallgatók fejében, meg szívében, és így szeretettel gondolnak később, vagy esetleg elolvasnak róla szóló valamilyen életrajzi anyagot. Hát igen, mindenképpen, és tényleg ez a Héli üstökös kapcsán most nekem is így beindult a fantáziám, hogyha elképzeljük, ugye 1910-ben járt itt a Héli, akkor elképzelhetjük, hogy ezt az 5 éves nagyszolontai kisfiút, aki rettegve nézett fel erre az égi erre, és aztán amikor 76 évvel később, 1986-ban visszatért ugye ugyanez az üstökös, hogy hány ugyanerről a Magyarországról, meg hát nyilván a Parciumból is egyébként, de hogy ebből a régióból hány fiatal szempár tekintett föl amatőr csillagász távcsövökön ugyanarra az üstökösre, tényleg tízezrek mindenképpen, én azt tippelném, és hát hogy ebben mennyi szerepe volt éppen annak az 5 éves kisfiúnak, abban az 1910-es 5 éves kisfiúnak, ez egy nagyon szép szimbólum. És ez ugye maga a galilei élmény, amit ő ugye úton, útfélen hangoztatott, hát én legalábbis így tudom, tulajdonképpen talán az egyik ars poétikájának lehet tartani, majd mondjátok, ha nem így van, de ezt mindig idézik tőle ezt a mondatot, hogy az iskolából kikerülő minden fiatal legalább annyit lásson távcsövön át az égboltból, amennyit Galilei látott.
és hát 17. században volt Galilei, és valóban a 20. század közepéig tulajdonképpen alig lehetett olyan embert látni a szakcsillagászokon kívül, akinek lehetősége volt mondjuk akár a hold krátereket, vagy a Jupiter holdakat, vagy a Szaturnusz gyűrűjét megcsodálni távcsővel, pedig hát ugye az égbolt mindenkié, nyilvánvaló, és hát azt hiszem, hogy túlzás nélkül állíthatjuk, hogy az, hogy ez így van, hogy Magyarországon egyébként kimondottan erős az amatőr csillagász tevékenység, és ez így volt már a 20. század második felében szinte végig, hát az majdhogy nem egy ilyen neki, mint egyszemélyes intézménynek köszönhető. Szerintem kevesen vitatnák ezt, még ha voltak neki ellenfelei, és ők se vitathatják el ezt a tényt, én azt hiszem. Igen, az, hogy hány tagja van a csillagászati egyesületnek, illetve ugye erről Nándi, illetve hát Mizsár Attila biztos, hogy egészen pontos adatot tud mondani, de azt, hogy 14 ezer tagja volt ugye a csillagászat baráti körének, amikor a fénykorát élte, tehát abban az időben ez egy fantasztikus erő volt és lelkesítő erő. Még azt hadd kérdezzem meg tőletek, hogy mit gondoltok, hogy ha most föltennénk ezeknek a fiataloknak azt a kérdést, hogy ugye 84 kis bolygó, de aztán 21, amit igazoltan az ő nevéhez, a felfedezését az ő nevéhez köti, hogy abban a világban, tehát amikor nem egy komputerizált világról van szó, hanem egy távcsővel föl este, éjszaka a kupolába, és ott egész éjjel, édesanyám vitte a teát neki ott éjszaka, de hát egész éjjel ott volt, és megfigyelt, hogy vajon hány év kellett. És ezt, hogyha úgy megbeszéljük, hogy mit gondolnak, hatalmas írománya van ennek, tehát rengeteg megfigyelés rögzítettő. És akkor Sárneczky Krisztiánt kérdeztem meg pontosan azon a bizonyos alkalommal, amit említettél, Nándi, hogyha most édesapám életművét nézzük, akkor erre mennyi idő lenne most szükség ilyen technikával? Azt mondta, egy-egy először is nem kellene éjszakázni, hanem gondolkozott egy kicsit, és azt mondta, hogy 3,5 hét. És akkor ezek az évtizedek, amik ott teltek a svábhegyi, mármint évtized, amik ott teltek a svábhegyi csillagvizsgál megfigyeléssel, mondom, drága apám, de jó, hogy ezt most nem hallod, mert micsoda, mennyi minden más tudott volna ugye az alatt csinálni, hogyha nem ott nagyon pontos méréseket végez, hanem ez. Tehát, hogy ez is, hogy ebben a, tehát, hogy ugye ma nem tudják elképzelni, hogy ilyen eszközök nélkül hogyan lehetett ilyen eredményekhez jutni. Tehát, hogy erre is kíváncsi lennék az ő véleményükre. Tehát, hogy amit kérdeztél, Nándi, először, vagy nem tudom, Miklós, te kérdezted el, hogy egy mai fiatalnak, hogy mit lehetne, tehát hogyan lehetne az ő nagyságát. Azt, hogy ő szakcsillagász volt, és utána nagyon jól tudjuk azokat az időket, hogy milyen idők voltak, bármint hát én jól tudom, de ti még akkor meg se születtetek. Tehát, hogy az az idő, amikor nagyon-nagyon keményen a politika beleszólt a tudományos életbe, tehát, hogy akkor milyen nehéz volt. És az az uránia csillagvizsgáló, amit ugye ő megalapított, utána egy nyaralásból úgy jött haza a család, hogy ő már szeptemberben nem léphetett be az uránia kapuján, tehát ugye ezek olyanok voltak, mert hogy politikailag nem volt megfelelő, vagy valami olyan problémát találtak, ami miatt őt nem engedték működni tovább. És akkor ennél a vonulatnál egy kicsit, aztán nyilván nem erről szeretnénk beszélni, hanem hogy ő utána, mint azt megtudtam Bartal Alitól, hogy ő bekerült a Műszaki Egyetemre, ahol egy szovjet professzor alá, tehát professzor volt az ő főnöke. És amikor ez a szovjet professzor látta apámat ott dolgozni, hát akkor ugye ott nem tudom, milyen méréseket csinált, hát hogy kerül ide ez az ember. És akkor ez a szovjet professzor intézte el azt, amit ő járta ki, azt, hogy kerüljön vissza, és legyen az uránia csillagvizsgáló. Tehát annak a nagyon sok lépés volt még itt, most csak ezt, hogy tényleg az édesapám ezeken az ellenségeskedéseken át tudott látni, és igazán a tudomány és az ember szeretet az, ami őt értette, és ez nagyon sokszor hangot tudott kapni, és át tudott sütni ezeken a politikai ellentéteken. Úgyhogy ő nagyon keményen megszenvedte az 50-es, 60-as éveket, és hát mi is, a család is, ugye 4 gyerekkel ő nagyon keményen. De amikor ő ugye büntetésből úgymond nem
volt, elment tanítani a Fényves Kálmán gimnáziumba, akkor gyorsan csinált egy csillagvizsgálót a diákjaival. Tehát ott is, tehát nem lehetett elfolytani benne ezt a törekvést, ezt az erőt, ezt, ami őt mozgatta igazán. Az igaz, hogy 56-ban elsőnek bombázták le ezt a csillagvizsgálót, de hát azért pár évig működött. Most, ha már az Uránia csillagvizsgáló szóba került, hát itt azért mindenképpen időzzünk el, mert hát ez is valami olyasmi, ami persze, ugye hát most éppen hát elég szomorú sorsa volt neki mostanság az elmúlt néhány évben, ugye bezáratták a Heidét, ezt a hát történelminek tekinthető nagy lencsés távcsövet, ezt leszerelték, és már nem üzemel jelenleg bemutató csillagvizsgálóként. Bár vannak tervek, hogy mihez lehet majd ezzel a távcsővel kezdeni, de hát az Uránia csillagvizsgáló az tényleg egy ikonikus hely, hát én is a fiatalságomnak meghatározott éveit töltöttem részben ott, és nagyon sokan vagyunk ezzel így. Az Uránia csillagvizsgáló történetéről és létrehozásáról mit mondhatunk el, hiszen az mindenképp az is önmagában hasonlóképpen egyébként mindenhez ez ebben a korszakban, hogy ez is Trianonhoz kötődik annyiban, hogy ugye eredetileg ez az ógyallai csillagvizsgálónak a távcsöve volt, ami aztán ugye Csehszlovákiához került, és aztán onnan érkezett Magyarországra. De hogyan teremtette meg Kulin György ezt az egész intézményt? Mit mindent kellett kijárni, hogy 1947-ben azt hiszem, de lehet, hogy rosszul tudom, megnyithassa a kapuit az Uránia? Ehhez kapcsolatban ugye, amit Eszter is említett, hogy ő bárhova került, hihetetlen gyorsan az adott körülmények között, az adott vezetőkkel független az, attól, hogy most az neki szimpatikus volt vagy sem, de keresztül tudta vinni az elképzelését. És az Uráni is egy ilyen dolog volt, ugye 1946-ban hozta létre a Magyar Csillagászati Egyesületet, ugye ennek volt egy előzménye a természettudományi társulaton belül, ugye volt egy csillagászati szakosztály, annak megszervezte, még nagyon furán hangzik, ugye 43-44, végül 44-ben működött ez a műkedvelő csillagászati alosztály, lényegében azokra a tagokra alapozva, akiket sajnos ugye nyilván a háború vége, meg ugye az ostrom megtizedett, de lényegében velük, vagy erre a bázisra alapozva hozta létre ezt az egyesületet, 46-ban és 47-ben már megnyitotta kapuit az első hazai bemutató csillagvizsgáló. Ugye a hátterében az állt ugye nyilván az ő elképzelése, mellette ugye itt egy konkrétan volt egy szerződés az akkori csillagászati intézettel, és ugye ők kölcsönözték ezeket a távcsöveket, meg ugye itt a telekről is rendkívül sok történet ugye elhangzott. Eredetileg ő egyébként a Cakó utcába nézett ki egy ingatlant, az nem valósulhatott, meg aztán így került ugye a Sánc utcába, ami ugye egy legendás helyszín, és ott épült fel az Urán, vagy úgy mondom, hogy ugye nyitotta meg az Uránia kapuit, nyilván az évtizedek alatt ugye ez változott, ugye jobban kiépült, ugye itt de az a lényege az egésznek, hogy egy rendkívül rövid idő alatt egy országos hírű intézményt hozott létre, hiszen ide már a kezdetén is, ugye vidékről is és jöttek, és ugye akkor, amit ugye Eszter említett, amikor ugye eltávolították 49-ben és csak 54-ben térhetett vissza, az megelőző, meg az utána lévő időszakban is ő ezt úgy mondom, hogy ikonikus intézményét tett, és egyébként én magam is 1995-ben, amikor ilyen amatőr csillagászként kezdtem, az ottani Urán, nyilván ugye akkor ez már ugye Kulin halála, után volt az akkori vezetés, de én is ott szereztem az első csillagászati élményeimet, ugye holdkráterek, Jupiter holdak, akkor épp a Mars korong látszott, ugye a Jupiter felhőzete, tehát olyan, és ez olyan revelációszerű volt, hogy még abban az évben már ezzel kezdtem így amatőrként foglalkozni. Tehát ennek ugye volt hatása. És azt mondom, hogy lehet, hogy most az Uránia bezárt, reméljük, hogy valamilyen folytatás lesz majd, hogyha a planetárium megújul, talán ott oda kerülnek a műszerek, vagy valamilyen tervek vannak, de azt mondom, hogy ez akkor is tovább él a maga az Uránia is, a mozgalomban, meg ez a fajta hozzáállás. Ugyanígy lehet említeni, hogy ezt a csillagászati szakköri mozgalmat, ugye itt szó volt a Kulin ellenfelekről, ugye nagyon érdekes szerepe volt Róka Gedeon neve, már jóval kevésbé ismert, ugye vele egy nagyon ellentmondásos viszonya volt, viszont
Például az is tény, hogy ez a szakkori mozgalom is ugye Kulin nevéhez fűződik, de pont amikor ugye számüzetésben volt, ugye akkor ugye még Budapest határain kívül számüzték Újpestre, közben ugye összevonták a két települést, tehát Újpest és Budapest, ez került, de ugye ez a mellőzött időszak volt. Az ő elképzelésé alapján tervezett szakkori mozgalmat végül addig a Róka Gedeon szervezte meg. Tehát volt egy ilyen is, hogy gyakorlatilag akkor is hatása volt, amikor éppen félreállították. Igen, mert ugye akkor helyére, mint megtudtam Barta Lajostól, tehát Alföldi Lászlót nevezték ki, amikor apám, édesapám félreállították, akkor Alföldi Lászlót, illetve Róka Gedeon volt még ott. Azért rájöttek arra, hogy nem igen működik, amit elmondtál az előbb, tehát hogy nem működik anélkül, hogy apám ne legyen ott azért. És akkor tanácsadóként minden fizetség nélkül, meg minden nélkül visszahívták. Tehát számítottak az ő emberi minőségeire, és azt gondoljátok el, hogy a legjobb barátok lettek, tehát hatalmas sakkpartikat tartottak ott, az új főnök, meg a régi kirúgott főnök, tehát valami fantasztikus hangulatot tudott apám teremteni mindenkivel. Ugye Róka Gedeonnal nem tudom, miért mondta az ellen, tehát hogy vele is az évek alatt kialakított valami fantasztikusan nagy, fantasztikusan jó kapcsolatot, ugye, hogy köztudomású volt, mindenki tudta, hogy kikit figyel meg, és akkor mondja, hogy na, gyerekomám, írjuk meg azt a jelentést most fordítsd. És akkor szépen leültek, megírták, tehát valami fantasztikus humor hatotta át, de ugyanakkor az ember szeretett meg, hát az, hogy nagyon lelkes tudós volt ő, tehát ott nem lehetett őt kikerülni, vagy semmi ilyen ellentét nem uralhatta ezeket a kapcsolatokat. Hát nyilván aztán nagyon komoly ellenségei voltak, de most azt hiszem, hogy nem ennek van itt az ideje. Igen, és az idő elsodolt, tehát lássuk be, hogy ugye Kulin szellemisége maradt, amit alkotott, az különböző helyeken, különböző módon megmaradt, az ellenségek közül meg csak, aki kicsit elmélyülten foglalkozik azok. Úgyhogy ebből látszik, hogy most nagy szavak, hogy az igazság győzött, de hát ebből látszik, hogy ki volt valóban az, akinek hatása volt, és úgy mondom, hogy szaktudás, hatás, és ez az emberség. És nyilván most róla beszélgetünk, nem másról. Hát igen, igen, meg tényleg, hogy itt az elmúlt 10 percben kiderült, hogy hármunk közül legalább ketten, hanem hárman, éppen ugye az Uránia csillagvizsgálóban szereztük az első galilei élményeinket. Azért ez mindenképp egy... Ez így van, és ezt nem is tudjuk, ugye, erről nem is beszéltünk. Nem, egyáltalán nem. Van, de ez... Ugye a galilei élmény, tudom, ez áthatotta a családunkat is, úgyhogy hogy mindig, hogyha édesapánkat látni szerettük volna, akkor mentünk az Urániába, ugye ott töltöttünk rengeteg estét, mert ott aztán hallhattuk meg, láthattuk. Na lényeg az, hogy most, mivel iskolában tanítok, egyszer csak kapunk egy fantasztikus interaktív táblát, ez még 10 éve volt, egy fantasztikus interaktív táblát, és valami hihetetlen kedvezményesen, és akkor beszerelik, beállítják, na mondom, most egy újabb valamit nekem nagyon meg kell tanulni, tehát én nem nagyon örültem neki, de hát aztán láttam az előnyeit, és akkor jön ez az apuka, aki adományozta úgymond ezt a hatalmas értéket az iskolának, és elmondja, hogy végre lerohadta az adósságát. Mondom, miféle adósságot? Milyen adósságot? Hát képzeljem el, hogy amikor ő 12 éves volt, akkor ugye nagyon szerette volna, hogy legyen távcsöve, és az égboltot fülkésze, és ezért elment a Urániába, ahol apám ott volt éppen csiszolás közben talált, hogy állandóan csiszolta a lencséket, tükröket, tehát ő ott találta őt, és akkor mondja, na kiskomám, miért jöttél? Szeretnék egy távcsövet. Hát, ahhoz bizony sok minden kell. És akkor pontosan elmondta a gyerek, hogy mit szeretne, milyen. Azt mondja, de csak 87 forintom van. Na várjál, nem úgy van az kiskomám, mondta apám, hanem gyere, üljünk le, elkezdtem. Na most akkor mennyi a lencse, ez a lencse, az a lencse, mennyi a dióverő, tudjátok, ez a, tehát a távcső alkatrészeket. Össz leírta gondosan, húzott egy vonalat, 87 forint. És akkor ebből lett az első távcsőbe, ami elkezdett gyanakodni egy kicsit, de hát annyira örült, ugye, hogy összeszerelt a távcsőbe, és mindes aztán azzal fürkészte az eget, meg a családja is,
és akkor utána mondta, hogy valahogy ez, de sajnos azt mondja, hogy mire ő eljutott oda abba a korba, hogy meg tudta volna hálálni, addigra már sajnos édesapám nem élt, úgyhogy hogy ezért olyan aranyos ezt most úgy örült, hogy meglát, hogy a lányát kulineszter tanítja, hogy hát, ha van valami kapcsolat, úgyhogy kiderítette. Úgyhogy ilyen volt apám, szóval neki az volt a legfontosabb, hogy mindenkinek legyen, aki szeretne tápcsővel. Tehát ezért ő mindent megtett. És hihetetlen. Ez tényleg egy kicsit, és paralelbe állítható talán a Kodály Zoltánnal egy kicsit, most, hogy így ebbe gondoltam, hiszen ott tényleg egy időben az, hogy mindenki tudjon szolmizálni, meg énekelni, hogy énekórákon legyenek furuják, hogy minden magyar gyereknek legalább legyen egy furujája, és valami nagyon hasonló forradalom és ügybuzgalom látszik itt is a távcsövek területén, és ez két hatalmas alak. És akkor, ha már a távcsőről beszélünk, akkor persze, hát az ikonikus könyv, ami mindenkinek megvan otthon szerintem, aki beleártotta magát a csillagászatba, az a távcső világa. Ami ugye nem is egy könyv, hanem igazából ezt nem értik sokszor a bölcsészek, hogy a természettudományos területeken az, hogy valami második, harmadik, negyedik kiadás, az gyakorlatilag egy csomó esetben azt jelenti, hogy teljesen új könyvek keletkeznek. De hát, hogy a csillagászati ismeretterjesztés klasszikusáról beszélünk, a távcső világának, ha jól látom, az első változatát 1941-ben írta Kulin György. Ugye azt még a Királyi Magyar Természettudományi Társulat adta ki, de hát jöttek az újabb és újabb kiadások, ami nekem megvan itthon, az az 1980-as, a második bővített kiadás, de hát, hogy milyen módon második, azt el nem tudom képzelni, hiszen nyilvánvaló, hogy az összes korábbi kiadás is bővített volt, és újabbak is újabbak, volt egy 75-ös kiadás is létezett 58-as kiadás, tehát, hogy ez tényleg szerintem az egyik legkitűnőbb csillagászati ismeretterjesztő könyv, ami magyar nyelven született, és ez mondható szerintem még 2021-ben is. Erről a könyvről és a keletkezéséről mit kell tudnunk? Mit lehet tudnunk? Hát figyelj, most azért Zerimbári Szilárdot is ugye említsük meg, akivel együtt dolgoztak, és az én szakterületem annyira más, tehát, hogy én erről a könyvből hitelesen tudjak beszélni, az nem, de azt hagyd mondjam el, hogy amilyen elméleti szakember volt, ő éppen olyan, tehát a gyakorlatban, tehát ahogy ő 3000 tükröt csiszolt, és ezt láttuk a halála után ott az Uránia csillagvizsgálatban, valami fantasztikus mennyiség, amit ő, tehát a gyakorlat és az elmélet embere volt, és ez az, amit mi örököltünk, azt hiszem, tőle, tehát, hogy bármilyen tudományterületen is vagyunk is, tehát az elmélet az nagyon szép és jó, de hát a gyakorlatból kell mindig kiindulnunk. Távcsővilágáról azért nem tudom, mert nem vagyok ebben olyan járatos, mint rengeteg szakcsillagász, tehát akik ezen nőttek föl, és ezt használják, és tudják értékelni. Hát én röviden esetleg hozzá tudok fűzni, mert ugye itt az Erinvárit említetted, én ugye az Erinvári Szilárdról írtam egy életrajzi kötetet, ugye ez az 58-as könyv volt, és valójában ugye ez a négy kötetnek mindegyiknek volt egy sajátos karaktere. Ugye ez a 41-es kiadás, ez azért volt érdekes, mert ez volt az első kifejezetten olyan magyar nyelvű kötet, ahogy ilyen távcsövekről lehetett úgy olvasni, hogy gyakorlatilag ilyen gyakorlati tudnivalókat adott. Emellett például ugye itt gyakorlat előkerülnek, hogy az áltudományok erre majd esetleg ki is térhetünk, de például itt ilyen asztrológia kritikai vonatkozása is voltak. Ugye volt utána megjelent ez az 58-as könyv, aminek valójában már egész más karaktere volt. Nagyon érdekes, hogy ez Zerinvári társszerzőségével jelent meg, de a megjelenéskor Zerinvári elhunyt, sőt úgy nézett ki, hogy már sajnos a betegsége miatt ő nem is tudta befejezni, viszont Zerinvári abban az időben olyan név volt, hogy itt posztumusz is ugye ráírták a könyvborítóra, és már a betegsége alatt társszerzőket vontak be, utána pedig a halála után további társszerzőkkel készült, ugye ezt föl is tünteti a kiadvány, ez akkor egy rendkívül korszerű egykötetes mű volt, de igazán klasszikus, amit Miklós is említett, ugye ez a 75-ös, majd ennek egy bővített kiadása a 80-as, ugye a Tróka Gedeon neve is ugye megjelenik szerkesztő társként, illetve itt ezeknél már ugye nagyon
széles szerzői gárda működött közre, tehát tulajdonképpen ott Kulin és Róka ugye már szerkesztő volt, bár ez is érdekes, ugye ez Róka halála után volt, mert 74-ben halt meg Róka, de ugye ő ebbe az esetben, mint hogy Zerinvári posztumus feltüntetése került, tehát vele szerkesztették ezt a két kötetet, és jeles szakcsillagászok, meg ismeretterjesztők írtak, és ez a kötet, ez valóban, hogyha a valaha volt legfontosabb magyar nyelvű csillagászati könyvet kell megnevezni, a távcsővilágát, és valószínűleg ez a 80-as utolsó kiadás lehet, ami olyan átfogó, és olyan szép kiállítású, és tartalmas, és valóban lefed mindent, tehát az űrkutatás is már szerepel benned, emellett ugye az amatőr csillagászat, a csillagászatnak majd minden területe, de ugye ezek a kedvelt ugye ilyen áltudományos torozó, amiket mi nagyon szeretünk, mert sajnos, mert kell, mert egyszerűen enélkül teljesen ellep ez a posvány, és ugye ezekre is ők hangsúlyt helyeztek, úgyhogy ez egy nagyon-nagyon fontos sorozat, és meg is lehet vásárolni, tehát az a lényeg, hogy ugye antikváriumokban ezek szerencsére elérhetők. Tehát ha valaki választani akar, akkor azt mondom a 80-as, de érdemes a polcra föltenni. Nyilván a 41-es nehezebb lesz, hogy ez két kötet, tehát ott sokszor ugye ilyen külön lehet esetleg megvenni, de ezeket tényleg ajánljuk, érdemes megvenni, olvasni. Annak ellenére, hogy nyilván azóta változott a maga a tudomány, számtalan új ugye eredmény, de akkor is ugye ezek alapjaiban, plusz olyan amatőr csillagászoknak szóló információkat tartalmaznak, ami ugye változott, főleg ugye az asztrofotózás tekintetében, de az a alaptávcsöves amatőr csillagászati megfigyelés, ami metódus, ami még ugye máig létezik, az örök és állandó, az nagyon jó adalékokkal szolgál. Igen, és hogyha megnézzük, hogy a tudomány terén, amit gondolt meg, tudott írni, össze tudott foglalni ezekben a műveiben, amit említettél, és említettél most, de az álmait viszont a fantasztikus regényekben fogalmazta meg. Tehát azt, hogy lesz egyszerűen lesz a világnak olyan tudományos tanácsa, akinek a döntését mindenki elfogadja. Tehát ez a közjónak a szolgálata, politikai és gazdasági viszonyoktól, vagy agressziótól függetlenül. Tehát ezeket ő annyira szerette volna, és akkor érlelődött meg ebben, meg benne ez nagyon mélyen, amikor őt nagyon komolyan, nagyon sok minden miatt, ugye, amit említettél, nagyon sok támadásnak volt ő kitéve, és látta, hogy hamis információk alapján emberi sorsok mennek tönkre, tehát ő ezekkel mind szembesült, fölvette a harcot, és ezeknek a vágyaknak a megtestesülését látom én a fantasztikus regényeiben, ahol jönnek rejtélyes idegen lények, de jót akarnak, és nem pusztítanak el, hanem a mi felemelkedésünket szolgálja. Túl azon, hogy közben minden alapvető fizikai ismeretet beleírt, tehát a regényeibe, tehát az ismeret terjesztéstől nem tudott elszakadni akkor sem, hogyha álmodott. Igen, ez tökéletes, nagyon jó, Eszter, mert konkrétan most akartam behozni, hogy hát mindenképpen beszélgessünk ezekről a tudományos fantasztikus művekről. Én kettőt olvastam, az Ellentmondások bolygóját és az Aster címűt. Ugye ezeket a science fiction regényeket, amik tényleg a legjobb, számomra legjobb értelemben vett science fictionök, amiben a science az igazi, tehát hogy tényleg itt aztán tényleg tudományt kap az olvasó. Ugye ezeket ő Q.G. Lin írói álnéven, vagy pseudonéven publikálta, ugye, ami nyilván a nevének az átrendezéséből adódik, és hát egy állandó szerzőt, vagy hát, ha jól lát, amiket én olvastam, abban a kettőben, ott ugye Fábián Zoltán, aki viszont A.F. Bian álnéven volt társszerző, ugye ők ketten jegyezték ezeket a tudományos, fantasztikus regényeket, amiket én láttam, de még bizonyára más is volt, hát ezt ti jobban tudjátok. Vég Miklós is igen, mert ugye Fábián Zoltán egy nagyon sajnos autóba esett, tehát zebrán ment át is elütött egy autó, amikor megszakadt, ugye nyilvánvalóan az ő közös munkájuk, tehát utána ugye nagyon komoly műhely munkák voltak ezek, hiszen az irodalmi részt a megfelelő stílusban, szóval mindez együtt és nagyon jó hangulatban
baráti hangulatban. Na igen, ezt akartam megkérdezni, hogy hogyan kell elképzelni azt, amikor kettő ember leül tudományos, fantasztikus regényt írni. Tehát mi a munkamódszer? Mennyire lehetett ebbe annak idején nektek, családtagoknak belelátni? És hogy kell ezt elképzelni? Hát ez nagyon naív kérdés, mert gondolhatod, hogy amikor ők ketten összejöttek, akkor ott aztán nekünk csendnek kellett lenni. Minket szigorúan kizártak ebből, úgyhogy a bátyámmal együtt ott tapadtunk az ajtón, és hallgatóztunk, mert nagyon jókat nevettek közben, ugye. De a lényeg az, hogy akkor összeültek, akkor mindenféle földi jóval ellátta őket édesanyám, és akkor utána bezárkoztak, és akkor olyan éjfél után akkor nem kellett a kijárási tilalomra gondolni, mint ahogy most neked, Nándi. Tehát éjszakában nyúlóan dolgoztak, és még most is hallom az írógép kattogását, ami ugye aláfestő zene volt a mi álmainknál is. Igen, és egyébként tényleg ezt olyan szépen megfogalmaztad, hogy az a fajta törhetetlen, vagyis hogy megrendíthetetlen optimizmus valamilyen módon, hogy a tudomány és a racionalitás az végül felül tud kerekedni, és ezért aztán, hogyha egy földön kívüli civilizáció érkezik, akkor az is szükségszerűen nem azért jön nyilván, hogy leigázzon minket, mert ők már eljutottak arra a szintre, ahol tényleg az értelem diadala jobbá tette a világot, és hogy a Földnek is egy ilyen jövő cseng ki ezekből a könyvekből, ami abszolút egyébként rímel egyébként a Star Trekre, ami olyan gyakran kerül elő ebben a mi műsorunkban, itt a Parallaxis podcastban. És ez tényleg egy nagyon szép dolog, és egyébként nagyon sok mindent lehet belőle tanulni. Tehát, hogy én például rengeteg mindent tanultam abból, hogy például hogyan állnék neki dekódolni egy ismeretlen üzenetet egy földön kívüli civilizációtól. Szóval ebben egyébként megerőzte Carl Sagant, aki a Kontakt című könyvében, amiből film is készült, lényegében egy ugyanolyan kódoló algoritmust ismertet, amit én egyébként az évtizedekkel korábban megjelent Ellentmondások bolygójában olvastam. És akkor viszont Nándi meg fölvetetted ezt az áltudományos torozása dolgot, amit mi itt mindig csinálunk ebben a műsorban, és én nekem máig visszacseng, én nem tudom, hol olvastam Kulin Györgytől, de valahol olvastam, hogy hát az embereket meg kéne tanítani, hogy kritikával olvassák a dolgokat, mert egy csomó esetben még mindig azt hallja, hogy azt mondatot, hogy saját szememmel olvastam, azt az emberek kb. Olyan hitelesség igazolónak mondják, mintha azt mondanák, hogy saját szememmel láttam. Tehát, hogy az emberekben nincs megfelelő szkepszis, és hát nyilván ez neki is egy örök probléma volt, hiszen rengeteg emberrel beszélt, és ismeretet terjesztett, és kellett mindenféle babonasággal találkoznia neki is. Mit tudunk elmondani Kulin György ilyen irányú, tehát ma úgy mondanánk, hogy szkeptikus ismeretterjesztői tevékenységéről? Hát nála jobban nem szerette volna senki, hogyha idegen lények megjelennek. Tehát ő nagyon-nagyon vágyott, és nagyon-nagyon kidolgozta ennek, hogy hogyan, milyen módon üzenhetnek. Tehát nála jobban senki nem szerette volna, viszont nála jobban senki nem harcolt ezek ellen, amikor ugye, nálunk éjszaka állandóan csengett a telefon, hogy itt van egy repülőcsésze, hogy ide menjen, oda menjen, és akkor hajnalban ment apám ugye a bizonyos helyszínekre, hogy itt van egy nem tudom milyen űrhajónak a maradványa meg. Szóval rengeteg ilyen álhír volt az, amit akkor, aki telefonált éjszaka, ugye ő komolyan gondolta, és tényleg amit látott, és akkor de beazonosítani, hogy ez most mi volt, meg hogy volt, és akkor utána megírni ennek az embernek, hogy mi van emögött, tehát ez áthatotta az életünket. Tehát rengetegen láttak úgymond mindenféle jelenséget, amiket aztán apám nagyon igyekezett helyre tenni, nagyon jó, hogy megfigyelte, jó, hogy, de ugye ennek a tudományos alapja sajnos nem az, amire ő gondolt. Hát a másik ugye az asztronómia, meg az asztrológiának a folyamatos, hát és nem tudom, hogy erre most kitérjek-e, vagy nem. Ehhez akkor hadd kapcsolódjak. Bocsánat, csak egy mondatot hadd vessek közben, hogy nagyon érdekes, hogy amit mondasz, Eszter, hogy ugye mi is arra jutottunk, hogy szépen és óvatosan kell, annak én, hogy ostorozzuk, de amit te is említettél, hogy ő is úgy állt ezekhez az ilyen típusú megkeresésekhez,
hogy úgy mondom, hogy nem nézte hülyének, vagy nem vette hülyének a megkeresőt, még hogyha tisztában is volt vele, hogy ostobaság lehet, és ezt látjuk mi is útnak, hogy egy ilyen nyugodt, értelmes kommunikációval és az értelmes dolgok felvillantásával, meg megjelentésével lehet ez ellen valamit nyilván az áradat ellen legalább ami minimálisat tenni, és ezért nagyon jó így hallani ezt. Igen, sőt kitörő örömmel fogadta, amikor közölték, hogy idegen lények jönnek, jaj, de jól mondta, rohanok, ugye, és akkor utána kiderült, hogy miről, mert ugye ő nagyon-nagyon szerette volna, tehát annyira bízott abban, amit leírt a fantasztikus regényeiket. Jó, hát az asztrológiával kapcsolatban, meg hát annak gyerekként voltam a fültanúja, amikor ugye provokálták őt egy előadás után, hogy hát annyira tisztában van bolygóállások, stb., hogy nem létezik, hogy ő nem hisz az asztrológiai tudományban, úgymond. És akkor mondta, hogy most nincsen annál jobb bizonyíték, mint hogy lássák, tehát megcáfolom az egészet. Mondja el, mikor született, minden is, és egy fantasztikus horoszkópot csinált ott apám nem tudom hány ember előtt. És akkor évekkel utána jött ez az ember, hogy professzor úr, fantasztikus, minden úgy van, ahogy mondta. Szóval, amit ő viccnek szánt, vagy az egész táfolatnak szántak, és ebből aztán nagy botrány lett, igen. Tehát, hogy annyira szerette volna meggyőzni az embereket, hogy hát igen, látta, hogy az ember hisz benne, hát nyilván nem mert neki, de majd meg fogja neki cáfolni, és aztán ez nagyon rosszul sült el, de hát nagyon keményen, tehát nagyon-nagyon komolyan harcolt, mint ahogy ti harcoltok, tehát ez ellen. És kell is tenni, és azért mindenképpen, ugye, meg ugye azt is azért látni kell, azt azért mindig én magam is így el szoktam mondani, hogy nyilván az az előző rendszer, ott ugye azt mondom, hogy állami direktívával lényegében, ugye gátat szabtak bizonyos típusú asztrológiai, meg ezoterikus kötetek beáramlásának, ami így utólag, ez úgymond egy jó lépés, ott nyilván nem a demokrácia csúcsa, de ugyanakkor az is tény, hogy valahol legalább úgy mondom, hogy a tiszta ismeretterjesztésnek volt terepe, tehát ezt azt mondom, hogy a negatívon kellene egy pozitívunként kell megemlíteni, és ebbe neki nagy szerepe volt, hogy egy tiszta tudományos ismeretterjesztés zajlott. És a másik, amivel ugye mi mindig találkozunk, és ugye mindig elmondjuk, hogy az volt a jó, hogy azért akkor úgy azzal, hogy nyilvánvaló, hogy nem volt demokrácia, és nem voltak plusz olyan típusú eszközök, mint most mondjuk ilyen közösségi médiás felületek, tehát ott, amit azt mondom, hogy ő mondott, azt azért elhitték, tehát hogyha egy rádiódásban, egy tévéműsorban, egy előadásban megszólalt, azért kevésbé cáfolták, és nem feltétlenül engedték össze ostoba olyan ellenpártiakkal, amiből ugye nehéz mindig kijönni. Úgyhogy ez ma ilyen szempontból nehezebb ügy. Igen, és egyébként tényleg hát az is valahol egy ilyen jelzésértékű, vagy hát ilyen sorsszerű dolog, hogy Kulin György 1989-ben hunyt el, és utána pedig a rendszerváltás után viszont sajnos ez a dolog, amit Nándi említettél, ez én azt hiszem, hogy egy kicsit átcsapott a másik oldalra, hiszen éppen azért, mert korábban nem jelenhetett meg akármi, persze az asztrológiai baromságok sem jelenhettek meg, de mit tudom én, Márai Sándor sem jelenhetett meg, tehát egy csomó minden nem jelenhetett meg, és akkor hirtelen, amikor lehetővé vált, hogy bejöjjön ez a sok minden, akkor az emberek hirtelen szomjaztak mindarra a dologra, amihez eddig nem férhettek hozzá, hogy biztos ez is egy érték, csak eddig nem lehetett hozzáférni, és szerintem, én nekem a gyerekkoromból az lehet, hogy torz, de az én ugye 90-es években kezdtem így eszmélni, és hát azt hiszem, hogy soha nem volt talán olyan szintű keletje ezeknek az ezoterikus dolgoknak, és ősi tudásoknak, és régi babonaságok új köntösbe bújtatásának, mint éppen a rendszerváltás utáni években. Bár lehet, hogy most megint romlik a helyzet, ezt nehéz megítélni már az internet korában,
Szóval hát nagyon, igazából hiányt szenvedünk az ilyen kitűnő ismeret, ilyen kitűnő és köztiszteletben álló ismeretterjesztőkben, mint amilyen Kulin György volt. Sajnos nem nagyon sokan vannak, akik bele tudnak lépni az ő cipőjébe, úgymond. Hát igen, ritkán teremnek, de viszont azt mondom, én úgy gondolom, hogy ha ritkán is, de az a hatása az megvan, és azért kell vele foglalkozni, hogy ugye ezt csak magamat tudom ismételni, hogy ezért nagyon jó, hogy így a nem is kerek évforduló, meg még napra se pont a születésnapja az időzítő, de akkor is foglalkozunk vele, és így úgy mondom, hogy fönntartjuk ezt a szellemi örökséget, mert ez úgy mondom, hogy bennünk is él a mai ismeretterjesztőkben. Igen, és amit mi ugye a családban teljesen természetesnek vettünk, hogyha fölpillantunk az égre, ugye akkor a múltba nézünk. Tehát ugye ezt is mennyi ideig magyarázta édesapám meg minden, ugye, amit most látunk, ugye az a napunk is, ugye hány, az 8,35 jön az a fény, amit most mi érzékelünk. Tehát, hogy az ember hiába képzeli magát mindenhatónak, egyszerűen a világegyetemben csak a múltat láthatja. Tehát, hogy illetve következtetni lehet bizonyosségítes mozgásokból a jövőre, de hogy ennyire korlátozott a mi megismerő képességünk, hogy a múltból kapunk jeleket, és ennek alapján tudunk tájékozódni. Meg hát az, ami nagyon-nagyon fontos volt, hogy mindig kérdezzünk, tehát hogy kérdezzünk, és akkor egyszerűen megismerhető ez a világ, tehát hogy jussunk el odáig, hogy mi az, amit meg tudunk ismerni, hogyan, és ez mit üzen nekünk. Nagyon sok minden olyan, ami automatikusan így a családban, ami sajátunk lett, tehát ami nyilvánvalóan a megfelelő tanárok elmondanak az iskolákban, csak ez olyan jó volt, hogy ez ilyen biztonságban éreztük ilyen szempontból magunkat, hogy megfelelő kérdést kell feltenni, és akkor kaphatunk válaszokat. Ez nagyon jó. Hát azt is mondanám, hogy ez egy fantasztikus zárszó volt, de nem biztos, hogy még nem marad bennetek valami kis utolsó történet, vagy kis emlékmorzsa, vagy valami Nándi esetleg tőled valami megjegyzés még. Hát én csak annyi, hogy várom, hogy legközelebb is, tehát így Eszterrel azért ugye mi tartottuk a kapcsolatot, és ez nagyon jó kis beszélgetés volt, úgyhogy remélem, hogy így erre lesz még alkalom, akár kitérünk egy részre is, amiben így beleássuk magunkat, és így kiértékeljük, úgyhogy én remélem, hogy lesz folytatás itt a Parallaxisban. Jó, de azért még kértél egy utolsó kis történetet, amit esetleg elmondhatok? Hát bizony, igen, így gondoltam. Ezzel a múltba való visszapillantás, meg ugye Androméda ködről tartott apám előadás, fantasztikus előadás volt, igen, az a fény, amit látunk, 2,2 millió évvel ezelőtt indult el, és akkor oda jön az előadás végén egy ember, hogy igen, professzor úr, de most Budapesttől 2,2, vagy pedig Székesfehérvártól. Megkérdezi apám, hol lakik van? Hát Biatorbágyon. Akkor Biatorbágytól. De milyen szépen reagálja le ezeket, tehát ez hihetetlen. Na, hát ebben rejlik az ismeretterjesztői nagyság. Ez fantasztikus lehetett ez a humor. Hát igen, nagyon sajnálom, hogy én egy előadáson se tudtam ott lenni. Jaj, hát ez igen, ez nagyon jó. Hát és nyilvánvaló, hogy még egyébként rengeteg ilyen történet van vele kapcsolatban. Tehát, hogy és ez a távcső csiszolós gyerek is, meg minden, hát fantasztikus ember lehetett, hát ez biztos, hogy hát ha egy nagyon szűk keresztmetszetet talán tudtunk adni ebből az egész fantasztikus életműből ebben a rövid adásban, de lassan a vége felé tartunk tényleg, úgyhogy ilyenkor bizony, nekem el kell mondanom, hogy mi minden várható még egyébként. Azt akár meg is kérdezlek téged, Nándi, hogy mi újság nálatok, van-e releváns előadás valamikor, tehát így most ugye február 4-e és 18-a között, hiszen ez a mai adás február 4-én kerül adásba, és utána február 18-án jelentkezik legközelebb a Parallaxis Podcast, és a kettő közötti 4 hétben, Nándi, mire számíthatunk a Planetology vagy a te környékedről? Amit mindenképpen el szeretnék mondani, ugye itt az év elején indult a Gotthard Jenő Csillagászati Egyesületnek a Csillagászat és űrkutatási hetek program, amit a Galileo Webcast ugye
élő online adásokban közvetít hétről hétre. Ugye ma pont egyik paralaxisos kollégánk Badoszni Kocsis Erzsó tart előadást, utána lesz még egy jövő heti előadás, de az a lényeg, hogy amikor adásba kerülünk, azt követően egy bónusszal február 8-án jelentkezik a Gotthard Egyesület. Ezt most így nem akarom előre lelőni, vagy mikor hallják, akkor majd nyilván akkor már nyilvános lesz, de az a lényeg, hogy február 8-án 18 órakor egy bónusz előadást tesz ebben az előadás sorozatban. És ugyancsak február 8-án újra jelentkezik a Tilos Rádiós rádióhullámú kozmikus háttérműsorunk, a Szokol Ébresztő is, amiben Suminszke Nándor lesz a vendégem, akivel ugye van idén az a sorozatunk, hogy végig beszéljük mondjuk a Gagarin repüléséig az odáig vezető utat, az űrkutatás, űrtevékenység történetét, és most jön ebben a sorozatban a második rész, ami tehát február 8-án 9-től jelentkezik a Tilos Rádión, 90,3 MHz FM, a témánk pedig az lesz, hogy verseny a műholdért, tehát hogy az első műhold földkörüli pályára állításáért milyen áldász küzdelmet vívtak a Szovjetunió és az Egyesült Államok, és hogy mi volt ennek az egésznek a kulisszái mögött, úgyhogy ez is lesz, és természetesen az Impulzus Podcast is, ugye Farkas Csabáéknak a fantasztikus podcastja, ami például az impulzuspodcast.blog.hu-n és mindenféle egyéb formátumban is elérhető, ezt ők se fognak tétlenkedni, a Star Trek eredeti sorozatról fognak beszélgetni, ami nyilvánvaló egy kimeríthetetlen téma. Úgyhogy ez volt tehát a 43. adása a Parallaxis Podcastnak, nem maradt más tőlem hátra, mint hogy elköszönjek, és hogy megköszönjem nektek, műsorvezető társamnak, Rezsabek Nándornak, és Kulin Eszternek, különleges vendégünknek ezt a mai beszélgetést. Nagyon köszönöm, és sziasztok! Két hét múlva találkozunk. Addig is kövessétek az irományainkat, kövessetek minket a Facebookon, nézzétek a parallaxis.emtv.hu honlapunkat, és ne felejtsétek el, hogy ez a formátum, ez annyira tökéletes, hogy még kép sem kell hozzá. Sziasztok! Nem volt elég a tudományból és a fantasztikumból? Olvasd a parallaxis.emtv.hu-t, lájkold a Facebook oldalunkat, nézd a YouTube csatornánkat, és hallgasd a Szokol Ébresztőt a Tilos Rádióban. A Tudományos Újságírók Klubja és a Tudományos Ismeretterjesztő Társulat által a Juhari Zsuzsanna díj külön díjával jutalmazott blog podcastjét az MD Media készítette. Kreatív producer Horváth Ádám Tamás. Hamarosan jön a következő rész. Jelenlegi működésünk fenntartásához és fejlődéséhez most a te segítségedre is szükségünk van. Ha szívesen olvasol, nézel és hallgatsz minket, arra kérünk, hogy támogasd a Tudományos Újságírók Klubja és a Tudományos Ismeretterjesztő Társulat által 2019-ben a Juhari Zsuzsanna díj külön díjával jutalmazott Parallaxis csapatát. Kattints a donate.emtv.hu oldalra és adományoddal segítsd a tudományos és fantasztikus ismeretterjesztést, hogy közösen eljussunk oda, ahová még senki nem merészkedett. Köszönjük! Donate.emtv.hu